Dr. Ratkó Lujza néprajzkutató, a Sóstói Múzeum falu munkatársa kapta idén az Erdés Sándor szakmai elismerést. A néprajztudomány kandidátusa az elmúlt évtizedekben számos díjat vehetett át tudományos munkásságáért, múzeológiai tevékenységéért, a díjat munkatársainak és egykori mentorának is megköszönte. Ifjú néprajzosként Erdés Sándor volt az, aki 3 évnyi nyírbátori munka után, az ott eltöltött évek után áthívott engem ide a múzeumfaluba. Fiatal néprajzos voltam, és tulajdonképpen a szárnyai alá vett, hiszen én voltam mondhatni az egyetlen ilyen folklór érdeklődésű néprajzkutató annak idején a megyében, és ő bennem látta azt hiszem az utódját, hiszen a többi kollega az általában tárgyi néprajzzal foglalkozott, ami azt jelentette, hogy az építkezés, a tárgyakkal való foglalatoskodás töltötte ki a napjaikat. Engem viszont a néphagyománynak ugyanaz az oldala érdekelt, mint Erdés Sándor, tehát a folklór kincs, a szellemi hagyomány, a népköltészet, a szokások, a hiedelmek. És hát ő volt az, aki az első könyvem fölött is bábáskodott, a Mesék, mondák Biliből. Neki köszönhető, hogy ez megjelent, ő segített nekem ebben. És hát úgy látszik, hogy a pályán vége felé, nyugdíj előtt nem sokkal ismét az ő neve merül föl az életemben. De hát mindenek előtt nagy megtiszteltetésnek érzem a kollégáim részéről is, hiszen én 1 éve sincs, hogy visszakerültem a József András Múzeumból, újból az általam nagyon szeretett múzeumfaluba, és hát úgy látszik, ez az 1 év olyan volt, vagy olyat tudtam idehozni, amit ők értékeltek, és hát remélem, hogy ezt a bizalmat a jövőben is meg tudom majd szolgálni. Az Erdés Sándor díjat 2. alkalommal adták át. A szakmai elismerésen és pénzjutalmon túl a múzeumfalu munkatársai szerették volna tiszteletüket és megbecsülésüket is kifejezni kollégájuk felé. A szakmai stáb az indítványukat megtekintve úgy szavazott, hogy dr. Ratkó Lujza néprajzkutató kapja meg idén. 2021. januárjában érkezett vissza fizikálisan is a Sóstói Múzeumfalu kötelékébe a Ratkó Lujza, és nagyon örültünk neki, hogy vele egy olyan emberrel bővült a csapatunk, aki nem csak szakmai téren, hanem humánus hozzáállásával, mentorálásával követte a múzeumfalu tevékenységét, és leginkább mi magunk, a szakmuzeológusok gondoljuk azt, hogy méltó helyre került ez a díj. Sok helyen díjazták már őt, Nagykálló, díszpolgára is. Azt gondolom, itt volt az ideje, hogy megkapja szakmai tevékenységéért, muzeológiai tevékenységéért ezt a díjat, és azt gondolom Erdés Sándor, aki ő maga is mesekutató, folklorista volt eredetileg, boldog lenne azt, ha tudná azt, hogy szintén egy folklorista kapta meg az idei Erdés Sándor díjat. A Sóstói Múzeumfalu a 2021-es évadát a tavalyi évben életre hívott Erdés Sándor díj átadásával zárta. A díjazás mellett ünnepélyes koszorúzással emlékeztek a névadó tiszteletére.